napot kívánok! Sziasztok! Ahogy ígértük, újból jelentkezik a Sugi Híradó. És most nézzük a híreket! Iskolaköpeny. Néhány hónap múlva foglalkoznak majd érdemben az iskolaköpeny kérdésével, mondta Bokman Dúzsa oktatási államtitkár. Hozzátette, korábban nem ő vetette fel az iskolaköpeny lehetőségét, hanem egy újságírói kérdésre válaszolt. Nem titkolta ugyanakkor a személyes véleményét, azt, hogy ő forradalompárti, de ezt nem úgy értelmezi, hogy az egész országban mindenhol egyforma köpenyt hordjanak a diákok, jegyezte meg. Azt kérte, hogy néhány hónap múlva térjenek vissza a témára, közölte az oktatási hivatal a honlapján. Ipolyi Arnold Városi Könyvtár. Az Ipolyi Arnold Könyvtár, Múzeum és Kulturális Központba szeptember 17-én érkeztek új bútorok. Amíg a dokumentumaikat és a technikai eszközeinket átpakolták, a könyvtár szolgáltatásai szüneteltek. Ezen idő alatt lejáró dokumentumokra késedelmi díjat nem számolnak fel. Ecsetvonások. 2012. szeptember 15-én nyílt meg a Művelődési Központban az Ecsetvonások című kiállítás. Szeptember 30-ig 10-től 18 óráig lehetőségetek van megnézni a törökszentmiklósi fiatal alkotók munkáit. Magyar termék nagy díjat kapott az országos kompetencia mérés. Idén 15. alkalommal adták át a Magyar Termék Nagy Díj kitüntetéseket, mely elismerésekkel a hazánkban gyártott és forgalmazott kiváló minőségű termékeket és szolgáltatásokat díjazzák. Dr. Pritzinger Winter, az oktatási hivatal elnöke a szeptember 4-én díjátadón elmondta, 10 éves program érte ezzel az elismeréssel. A hivatal országos kompetencia mérése az első olyan közszolgáltatás, melyen egy központi hivatal nyerte a Magyar Termék Nagy Díjat, közölte az Oktatási Hivatal honlapján. Látogassatok el a www.bercsenyitv.wordpress.com honlapra, vagy nézzétek meg a Facebookos oldalunkat. Írhattok nekünk e-mailt a bercsenyitv@gmail.com címre is. És most következzenek a sporthírek Varga Dáviddal. Viszontlátásra, sziasztok!